Városrész tanácskozáson találkozhattak a képviselőtestület tagjaival a tedeiek, és vitathatták meg aktuális gondjaikat, problémáikat. Az ünnepre hangolódás jegyében bábelőadással, forró teával, valamint karácsonyi édességgel is várták az első adventi gyertyagyújtásra érkezőket. Emléktáblát avattak Csiha Tamás tiszteletére az édesapjáról elnevezett szakiskola falán. A Magyar Politikai Foglyok Szövetségének kezdeményezésére avatták fel az 1956-ban Hajdunáláson mártír halált halt Dankó Balázs emléktábláját. Képzőművészeti alkotásokat ajándékozott a helyi római katolikus egyházközségnek a hajdunánási születésű Nagy József. A tedei település rész 1949 és 1989 közötti fejlődés történetéről tartott előadást Barna Anita egyetemi hallgató a Móricz-Pál városi könyvtárban. Ezúttal is érdekes és izgalmas feladatok várták a Kockák hetére benevezett diákokat a Bocska István általános iskolában. Helyi alkotók és előadók találkoztak az Irodalmi Teaház összejövetelén a Kéki Lajos Városi Művelődési Központban. Jó estét kívánok, szeretettel köszöntöm kedves nézőinket, Önök Nánási Krónika című műsorunkat látják. November utolsó hétvégén a tedei lakosok ismét megfogalmazhatták a képviselőtestület felé kérdéseiket, észrevételeiket, és segítséget kérhettek a településrészt érintő problémák megoldására a tedei városrész tanácskozáson. A fórumon Nagyné Legény Ildikó alpolgármester nyújtott részletes tájékoztatást az elmúlt időszak fejlesztéseiről és munkálatairól a megjelenteknek. Szó volt többek között az óvod előtti környezet rendbetételéről, ahol egy 2500 négyzetméteres kültéri zúzottköves parkolót alakítottak ki. Az érintettek tájékoztatást kaptak a főúton 4 ingatlannál megvalósítandó szennyvízhálózat bekötés tervezéséről és jövő év elejé kivitelezéséről. Alpolgármester asszony beszélt az elmúlt időszakban kihelyezett játszótér és fitness elemekről, amelyek mellett kerékpártárlót és napelemes lámpatestet is kialakítottak. A tanácskozáson elhangzott, hogy az önkormányzat a belügyminisztérium pályázatán leromlott útfelületek és járdák felújítására nyert forrást, valamint egy sokakat foglalkoztató kérdés, a 3502-es számú tedei út felújítása is szóba került. Ebben az esetben arról kaptak információt a lakosok, hogy sikeresen lezárult a közbeszerzési folyamat, így az ezévi előkészítő munkák után tavasszal megkezdődhetnek a tényleges felújítási munkálatok. Advent első hétvégéjén tedejen kézműves foglalkozással, meseolvasással és karácsonyfa díszítéssel kezdődött az ünnepre hangolódás. Hajdunáláson pedig bábelőadással, közös énekkel és az első adventi gyertya meggyújtásával vette kezdetét az adventi időszak. Az adventi időszak mindig izgalmakkal teli, hiszen elkezdődik a karácsonyra való készülődés és ráhangolódás. Ilyenkor a legtöbb család ünnepi díszbe öltözteti a lakást, előkerülnek az adventi koszorúk, készülnek a karácsonyi ajándékok. Városunkban is hagyománya van már annak, hogy ebben az időszakban közösségi eseményekkel is erősítik az összetartozást, közösen kezdődik el a készülődés, amely advent első vasárnapjához köthető. Tedejen advent első hétvégéjének szombatján karácsonyi kézműves ötpróbával várták a családokat. Többek között volt mézeskalás díszítés, karácsonyfa díszkészítés, lucabúza ültetés. De lehetett készíteni adventi asztaldíszt és karácsonyi mécses tartót is befőttes üvegekből. Thank you.
képviselőtestület tagjai diafilmekről olvastak fel a gyerekeknek klasszikus meséket, amely igazi téli bekuckózós hangulatot varázsolt. A nap zárásaként pedig a Mikulás is elvitte csomagjait, amit örömmel vettek át a tedei gyerekek. Nem csak Tedejen, de Hajdunánáson is méltóképp üdvözölték a helyiek advent első vasárnapját. A délutáni programra érkezőket forró teával és az elmaradhatatlan bejglivel várták a szervezők a Kéki Lajos Városi Művelődési Központban. A színházteremben a Szerencsés János, avagy az Ördög három arany hajszála című családi mesejátékot tekinthették meg az érdeklődők a Vojtina Bábszínház előadásában. Legyél olyan kedves, te alacsony nívójú préda állat! Mert eddig béketűrő voltam, de most szólok utoljára, hogy... Alfonso! Élet, kelljél már fel! Na, gyite, gyite, gyite! Gyite, paci, gyite! Alfonso, most szólott neked, leges, legutoljára, hogy... Kelljél fel! Előadás után a főtéren gyülekeztek az ünnepi programra érkezők. Pásztorok, pásztorok örvendezve, sietnek Jézushoz Betlehembe, köszöntést mondanak a kis tetnek, kiváltságot hozott az embernek. Angyalok szózaltak minket is hív, értse meg ezt, de hát minden bűszik, a kisdet Jézuskát mi is áldjuk, mint a hű pásztorok magasztaljuk. Sajnos az időjárás nem alkalmazkodott idén a jeles eseményhez, így zuhogó esőben hallgathatták meg a kitartóak Szólád Tibor ünnepi gondolatait a város karácsonyfájánál. Nyilván ilyenkor, amikor egy picit készülünk, adventre készülünk az év végére, egy picit számot adunk önmagunkban, hogy hogy telt el ez az egy év, és nagyon sokan vannak, akik hiányoznak közülünk, pedig normál esetben még talán itt lettek volna velünk, hogyha nincs ez a pandémia, hiányoznak. Nekem is van ilyen veszteségem, de azt gondolom, hogy sokunknak érezzük azt, hogy valami történelmi idő van körülöttünk, valami nagy változás. Ki így éli meg, ki úgy éli meg, de azt gondolom, hogy családban, közösségben megélni mindig sokkal könnyebb. Így menekültek meg szerintem az elődeink is a nagy nyomorúságokból, hogy képesek voltak családként, közösségként működni. Azt kívánom maguknak, azt kívánom a Hajdunállás közösségének, hogy ez az advent is a szeretetteljes készülődéssel teljen. Várjuk haza családtagjainkat, találkoztassunk, örüljünk annak, hogy vagyunk és együtt lehetünk, és éljük meg szeretetben a Jóisten, a megváltó Krisztus eljövetelét, úgy, ahogy ez illik emberként, magyarként. Ezt követően nagy tiszteletű Gacsáy Gábor református lelkipásztor mondott áldást az ünnep alkalmából. Dicsőség a magasságban Istennek, és a földön békesség a jó akaratú embereknek. Kegyelem, irgalom és békesség adassék ebben az adventben is, mindnyájunknak. A karácsony szent ünnepéig, míg elérünk, adja meg a mindenható Isten,
felkészítsük szívünket és lelkünket. Ez szükség van arra is, hogy az ajándékok megszülessenek. De az igazi ajándékok, úgy érzem, úgy gondolom, a szívben vannak. Egy mosoly, egy ölelés, egy bocsánatkérés, egy elnézés, valakire való visszaemlékezés. Hagyjuk meg fejünket, és így mondjuk ki. Örökké való Istenünk, mennyei édesatyán, te, aki a menny magasból a földre küldted a te egyszülött fiadat, hogy meghirdesse és megélje az igaz szeretetet, áldunk, dicsérünk és magasztalunk. Köszönjük neked, Úr Jézus Krisztus, hogy az igaz szeretet tőled való. Az, amelyik tud áldozatot hozni, amelyik tud ölelni akkor is, amikor a másiknak a keze talán ütésre van. Köszönjük neked. Köszönjük az előkészületeket, a lehetőséget. Köszönjük azokat, akik mellettünk állnak. Köszönjük ezt a várost, ennek minden lakóját, kicsiket, nagyokat, gazdagokat és szegényeket, betegeket, özvegyeket, árvákat és egészségeseket. Áld meg ezt a várost ebben az adventben, a készülődésben és karácsonykor. És áld meg a mi népünket, nemzetünket, határainkon belül és kívül egyaránt. Ámen. A reménységnek az Istene pedig töltse be a ti szíveteket, igaz hittel, igaz reménységgel és igaz őszinte szeretettel. Ámen. A helyi sajátosságok alkotói közössége kézműveseinek köszönhetően a körforgalomban felállított hatalmas adventi koszorú első gyertyáján Szólá Tibor polgármester lobbantotta fel az ünnepi lángot. A nap zárásaként a református templomban a többszörös fonogram és Emerton díjas magyar énekesnő Zséda ünnepi műsorán hangolódhatott tovább az ünnepre a hallgatóság, ahol számos karácsonyi dal is elhangzott az énekesnő nagyszerű előadásában.
30 éve vette fel a korabeli hajdunáláson közéleti szerepet is vállaló egykori malomtulajdonos Csiha Győző nevét a helyi középiskola. Szomorú aktualitást is adott az emlékévnek, hogy Tamás fia, aki szoros kapcsolatot ápolt a várossal és az iskolával, ez év májusában 87. életévében elhunyt. Az iskola vezetése tisztelete és megbecsülése jeléül egy emléktáblát állított az iskola falán. A táblát Szabó Sándor műkövesmester készítette és ajánlotta fel az iskola javára. A megemlékezés és koszorúzás után egy pályaorientációs napon vettek részt az iskola diákjai, ahol az intézményben tanított szakmák rejtelmeibe és érdekességeibe avatták be egymást a tanulók. A projekt feladatok során csoportos munkában dolgoztak az osztályközösségek. A tanulmányi nap célja az volt, hogy a diákok saját tapasztalatuk és szemszögük alapján ismertessék meg szakmájuk szépségét, a szakmai továbbképzési lehetőségeket, a munkaerő piacra való bejutás esetleges feltételeit. Beszámolót készítettek arról, hogy az adott szakma és a környezetvédelem mennyire áll összhangban egymással, és milyen alternatívák lehetnek a szakmákon belül az anyagok újrahasznosítására, valamint hogy milyen területen lehet egyre inkább használni a zöld energiát. Ennek apropóján a diákok madárodúkat is készítettek, amit aztán az iskola környezetében helyeztek ki, ezzel is segítve a kismadarak életét a fagyos téli napokban. Emléktáblát helyeztek el az 1956-os emlékmű szomszédságában a Művelődési Központ épületének falára, az 1956. december 1-én mártír halált halt Dankó Balázs István tiszteletére. Az eddig ismeretlen 56-os hős kilétére a Magyar Politikai Foglyok Szövetségének megyei szervezete derített fényt levéltári kutatások alapján, és helyezett el emléktáblát Hajdunáles város önkormányzatának támogatásával. 1956, velünk élő történelem. Bár már 65 év telt el azóta, de még számtalan felderítetlen eset lehet a történelem feneketlen zsákjának mélyén. Ilyen Dankó Balázs István mártír halála is, amelyre a Magyar Politikai Foglyok Szövetségének megyei szervezete derített fényt, és állítattak tiszteletére emléktáblát, amelynek avatására december 1-én került sor. Az avató ünnepségen megjelenteket Nagyné Legény Ildikó, alpolgármester asszony köszöntötte. Fontos esemény mindannyiunk életében az 56, illetve az azt követő események, és kötelességünk tisztelegni az akkori áldozatok emléke előtt, és el kell ismernünk azt a hiányosságunkat, amire most fényderült, hiszen Dankó Balázs István életéről, halálának körülményeiről igen keveset tudunk. És kötelességünk van abban, hogy ezért tegyünk, és ebben Csiszár Imre alpolgármester úr nagy feladatot vállalt, hogy igyekszik felkutatni, mint történész, azokat az eseményeket, történéseket, amik az ő életében, halálában közreműködtek. Avató ünnepi beszédet Lánci Lajos, a Magyar Politikai Foglyok Szövetsége Hajdú-Bihar megyei szervezetének elnöke mondott, aki emlékeztetett arra a véres megtorlásra, amely a forradalom leverése után következett, és aminek áldozata lett Dankó Balázs István is. A magyarság ellenállása jelezte először a világnak, hogy a kommunista terrorrendszer megbuktatható, és restauráció sem örök. Így az áldozat sem hiába való az emberiség oltárán. Az emléktábla elhelyezését a Magyar Politikai Foglyok Szövetsége kezdeményezte és adományozta Hajdunáles városának. Köszönjük, hogy elfogadták. E meghitt helyen, ahogyan az emléktáblán látható aranybetűkkel bevésve Dankó Balázs István neve a város születte. Ez épület közelében végezte iskolai tanulmányait, az 1956-os forradalom és szabadságharcban ehely közelében vesztette az életét. A forradalom leverése után az országban számos helyen voltak tüntetések, ezt követő sorttüzek, úgy Hajdunánáson is. Nekünk utódoknak kötelességünk emlékezni, emlékeztetni, emléket állítani. Mindazoknak, akik az életüket áldozták a szabadságért. Az iskolák tanulói büszkék lehetnek arra az 1956-os hősre, kinek emléktábla hirdeti a nevét, így lett ő halhatatlan. Magyar Politikai Foglyok Szövetségének van egy olyan irányzata, hogy azokat a főleg katonákat,
akik 1956-os forradalom és szabadságharcban vesztették az életüket, felkutatni. Én szerencsés helyzetben voltam, a Honvédelmi Minisztériumtól kaptam egy leírást Hajdú-Bihar megyében, ahol katonák elestek úgy Debrecenben, mint Püspökladányban, vagy Komádiban, és úgy találtunk rá Hajdunánásra, ugye Dankó Balázs Istvánnak a nevére, aki itt Hajdunánáson a leírás szerint szívlövés érte, elvérzett. Na most kutatást végeztünk, az Igazságügy Minisztérium Történelmi Emlékbizottsága által megszerzett könyvekben, amely Sortüzek Magyarországon, ott nem találtunk nevet, de viszont Hajdunánást találtunk 1956. december 1-én, amikor ugye elhalálozott Dankó Balázs István. Az eset a rendőrség akkori épületében történt, a Bocskai utca 17 szám alatt. Ilyenkor sokszor jut eszünkbe a jól ismert mondás, ha azok a falak beszélni tudnának. Szolnokról jött egység ide, hogy aztán oroszok voltak, illetve már akkor a forradalmat leverték, ugye a pufajkások, stb., és akkor a rendőrség épülete, ahogy van, ott vesztette az életét. Na most kutatást végeztünk, elmentem, ahol laktak, nem tudtak róla, a szomszédok nem tudtak, egy sógornője volt, aki akkor ment férhez, mikor ő már elhalálozott az egyik testvéréhez. És itt van az iskola, ahova járt, már sajnos azt is lebontották, azért lett ennek a szép épületnek a falára elhelyezve, nagyon méltó helyen van, és én örülök neki, hogy ide el lett helyezve ez a tábla. Az avató beszédet követően az emléktáblát Nagynélegény Ildikó alpolgármesterasszony, Lánci Lajos a Magyar Politikai Foglyok Szövetsége Hajdú-Bihar megyei szervezetének elnöke, és Tibo István országgyűlési képviselőnk leplezték le. A folytatásban az emléktáblát városunk történelmi egyházainak lelkipásztorai szentelték és áldották meg. Áldott a mi Istenünk öröktől fogva most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. Krisztus igaz világosság, ki megvilágosítasz minden a világba jövő embert. Legyen ránk jegyezve orcád világossága, hogy meglássuk benne a megközelíthetetlen fényt. Vezéreld lépteinket parancsolatait teljesítésére, az Isten szülő és összes szentei imádságai által. Krisztus Istenünk, áld meg ezt az emléktáblát a te szent lelkeddel és a szentelt víz meghintése által, az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek nevében. Amen. Adjunk a tőlünk elköltözött Balázs István szolgádnak boldog nyugalmat és készíts neki örök emléket, boldog nyugalmat. Emlékező szeretett testvéreim, amikor emlékezünk, amikor a történelem távlataiba tekintünk, akkor egyszerre látunk bűnösöket és ártatlanokat. Egyszerre látunk hősöket és mártírokat. Egyszerre látunk olyanokat, akik szenvedtek és akik szenvedést okoztak. Mindazok, akik itt vagyunk, e világban élünk Isten kegyelméből, legyen áldás rajta életünkön, hogy mindenkor emlékezhessünk az igazságra, az igazságért való harcra, arra a méltóságra, melyet a mi mennyei atyánk adott nekünk. Istennek áldása és kegyelme így legyen mindazokkal, akik el nem múló szeretettel szeretik a mi Urunkat, az ő szeretetében és igazságában mindenkor megerősödnek. Amen. Urunk Istenünk, könyörgünk hozzád, fogadd be elhunyt szerettünk lelkét, mert drága véred hullott érte. Vedd fontol, óra, Urunk, hogy porból lettünk, és hervad az ember, mint a fűszál, avagy a rét virága. A mindenható Istennek, az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek áldása és békéje szálljon le erre a táblára, emlék oszlopra, hogy elhunyt szerettünk örökké élhessen. Az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek áldása szálljon le. Dicsértessék a Jézus Krisztus!
Dankó Balázs István emléktáblájának avató ünnepsége a kegyelet virágainak elhelyezésével zárult. Nagy József városunk szülötte a Pituk gyűjtemény adományozója, a közelmúltban ismét értékes alkotásokkal gazdagította Hajdunánást. Ezúttal a római katolikus egyházközségnek ajándékozott két kisebb méretű szobrot, egy Pituk festményt és egy szintén a művész által készített üvegmozaikot. Értékes képzőművészeti alkotásokkal gyarapodott a katolikus egyházközség az elmúlt hetekben. Mint Buszkó Józseftől, az egyházközség világi elnökétől megtudtuk, Nagy József, aki a páratlan jelentőségű Pituk gyűjteményt adományozta a városunknak, most a katolikus templom műkincseit gyarapította négy becses darabbal. Körülbelül egy évvel ezelőtt történt, amikor a templommal szemközt ott a pékség előtt sétált, és azt vette észre, hogy a templom előtt elhaladó fiatalabbak és idősebbek egyaránt keresztet vetnek, vagy éppen összekulcsolják a kezüket. És ez olyan mélyen megérintette őt, az egyébként református ember, hogy azt gondolta, hogy akkor ezzel az egyházközséggel meg kéne ismerkedni egy kicsit belülről is. Aztán elsétált a kertbe, majd bejött a templomba, beszélgetett többekkel, velem is egy kicsit mélyebb kapcsolatot sikerült kiépíteni, és egyszer csak megjelent kb. Két hónap előtt azzal a gondolattal, hogy az ő saját gyűjteményéből szeretne néhány darabot ennek az egyházközségnek adományozni. Mint közismert, Pituk József sokoldalú művész volt, és nem csak festmények, grafikák kerültek ki keze alól. Ez a festművész ugyanis üvegmozaik készítésével is foglalkozott, és még felesége számára készített az 50-es években egy gyönyörűséges üvegablakot, aminek Ave Maria címe. Ez egy olyan 80 cm magas, nagyon-nagyon szép és nagyon értékes alkotás, tényleg templomba való. A Boldogasszony kertjében álló Szent László szobor ezúttal kapott egy társat is. A másik, amit ugyanekkor kaptunk tőle, egy Szent László szobrocska, magasságát tekintve olyan 70 cm, kőből van. Egykoron minden bizonnyal egy templomnak a külső homlozatán vagy homlozati fülkéjében állhatott. Meglehetősen rossz állapotban került ide, tekintve, hogy el volt törve a nyaka, aztán az idő is elég rendesen kikezdte, bemohásodott, de restaurálás után, amit magam elvégezhettem, végül is olyan állapotban van, hogy ezt még néhány generációnak megmutathatjuk. A nagylelkű adományozásnak azonban itt még nem volt vége. Újabb ajándékok érkeztek az elmúlt időszakban. Néhány héttel ezelőtt, azt hiszem 3 hete történt, amikor ismét jelentkezett, és pedig azért, hogy tudassa velünk, plébános úrral és velem is, mint egyházközségi világi elnökkel, hogy szeretne még adományozni. Nos, ez ismét két tárgyat jelentett, két műtárgyat, az egyik ugyancsak Pituk Józseftől, egy nagyon szép akvarelt, amely a születést ábrázolja, és hát ebben az adventi időszakban ennek különös jelentősége van. A meghitt családi kötődésű kép mellé egy igen értékes újabb szobor is érkezett. Szent Filippinának a szobráról van szó, aki a 19. században élt, egy Szent Szív társaság béli szerzetes nő volt, és hát küldetések tekintette, hogy ne csak Európában, legfőképpen Franciaországban, hiszen francia származású volt, hanem Amerikában is terjessze a katolikus hitet, és hát ez oly sikerrel sikerült tennie, nem csak a hit terjesztése, hanem a iskolák szervezése tekintetében is, hogy őt előbb boldoggá, majd 1988-ban II. János Pál pápa szentté is avatta. Nálunk is nagyon nagy tisztelete volt ennek a hölgynek, tehát Szent Filippináról van szó, olyannyira, hogy Budapesten egy középiskola viselte a nevét, ugyanis ez a rendház alapított két középiskolát is, ebből az egyik az ő nevét viselte például. És a dolog lényeg az, hogy amikor 1948-49-ben szétzavarták ezt a szerzetes rendet is, el kellett hagyniuk az országot, mivel sok értékes tárgy maradt, többek között maradhatott ez a bizonyos szobor is, ez egy terrakotta szobor, tehát égetett agyagból van, nagyon magas mívű szobrászi teljesítményről van szó. Ez, ahogy Jóska bácsi fogalmazott, vallásos szent emberek kezén maradt meg, akik számára 1985 táján ajánlották fel megvételre, és ezt meg is vásárolta. A lakásukban volt mind végig, gyakorlatilag naponta találkoztak vele, egészen a közelmúltig, amikor úgy döntöttek, hogy ezt a szobrot, ami olyan sokat jelentett számukra, most ide adományozzák ennek az egyházközségnek.
A régebbi időkben teljesen megszokott volt a mecenatúra az ajándékozás intézménye, ami úgy tűnik nem halt ki teljesen. Ő maga is hangoztatja egyébként, hogy a vagyon, az anyagi helyzet az kötelezvényekkel jár. De neki a lelke is ilyen, hiszen akik hallották már a nevét, tudják jól, hogy Nagy József az egyenlő egy olyan adományozóval, aki nincsen tekintettel arra, hogy városnak, református egyháznak, katolikus egyháznak, közösségeknek, iskoláknak kell adományozni. Egyetlen dolog vezéli és motiválja az, hogy adni kell, és ennek az alapja a szeretet. És hát mikor hangozhatna ez legszebben, mint éppen most, advent idejében? Ő ezt gyakorolja. És ezt a várost is nagyon szereti, mint olyan ember, aki innen származott el, olyannyira, hogy most időskorára itt épít házat, majdnem ugyanannak a teleknek a helyén, ahol ő egyébként született. Az ajándékba kapott alkotásokkal már most, az adventi időszakban is találkozhatnak a hívek. Már láthatják, mindegyik bent van a templom térben, bár egyik sem találta meg még a végleges helyét, majd a plébános úr eldönti, hogy melyiknek hol lesz a templomnak, melyik szakrális terében. De egy biztos, hogy ezeknek a szép műves megjelenését már meg lehet szemlélni. Most pedig kérem tekintsék meg, melyek voltak a mai Nánási Krónika eddigi témái. November utolsó hétvégéjén a tedei lakosok ismét megfogalmazhatták a képviselőtestület felé kérdéseiket, észrevételeiket, és segítséget kérhettek a településrészt érintő problémák megoldására a képviselőtestület által összehívott tedei városrész tanácskozáson. A fórumon elhangzott, hogy az önkormányzata a belügyminisztérium pályázatán leromlott útfelületek és járdák felújítására nyert forrást, valamint az is, hogy tavasszal megkezdődhet a 3502-es számú út felújítása. Az elmúlt hétvégén kezdetét vette az adventi időszak. Hajdunánáson és Tedelyen is számos program várta a családokat a jeles nap alkalmából. Kézműveskedés, meseolvasás, közös éneklés, karácsonyfa díszítés, valamint az adventi koszorún az első szál gyertya meggyújtása is része volt az ünnepnek. A nap zárásaként a református templomban Zsida adott hangulatos koncertet. Csiha Tamásra emlékeztek és tiszteletére emléktáblát is avattak az édesapjáról elnevezett középiskolában. A májusban elhunyt örökös az intézmény és a város nagy barátja és támogatója is volt. Ezen a napon egy pályaorientációs program keretében ismerkedtek meg a jelenlegi diákok az intézményben oktatott szakmák sajátosságaival és szépségeivel. Eddig ismeretlen 56-os mártír személyére derült fény a Magyar Politikai Foglyok Szövetségének kutató munkája nyomán Dankó Balázs István személyében. A helyi forradalmi események idején elhunyt katona tiszteletére avattak emléktáblát december 1-én az 1956-os emlékmű szomszédságában a szövetség és a városvezetés képviselői. Négy igen értékes alkotással gyarapodott a helyi római katolikus egyházközség. Az évek során több nagy felajánlást tevő és ezzel szülővárosát segítő Nagy József ezúttal szobrokat, festményt és egy üvegmozaikot ajándékozott a helyi közösségnek. Vakcinainfo. A koronavírus delta variánsa Európa minden országában terjed, ismét emelkedik a fertőzöttek száma. A vírus ellen az oltás jelenti a legerősebb védelmet. Kutatások igazolják, hogy Magyarországon a beoltottak kevesebb, mint 1%-a betegszik meg. Továbbá a betegség lefolyása is sokkal enyhébb az oltottak esetében. Mindenki számára van elegendő vakcina, és minden oltás hatékony és biztonságos. Ezért azt kérjük azoktól, akik még nem oltatták be magukat, hogy minél előbb kérjék az oltást. Az oltás működik. Magyarország működik. Most pedig kérem tekintsék meg, mivel várjuk Önöket műsorunk hátralévő részében. A tedei település rész 1949 és 1989 közötti fejlődés történetéről tartott előadást Barna Anita egyetemi hallgató a Móricz Pál városi könyvtárban. Ezúttal is érdekes és izgalmas feladatok várták a Kockák hetére benevezett diákokat a Bocska István általános iskolában. Helyi alkotók és előadók találkoztak az Irodalmi Teaház összejövetelén a Kéki Lajos Városi Művelődési Központban. A
Az idei levéltári napok helyi programjának egyik igen érdekes előadása volt, amely Tedej település részfejlődés történetét mutatta be. Barn Anita, a Debreceni Egyetem doktorandusz hallgatója, mintegy 40 év építés történetét követte végig értekezésében, amelyben az állami gazdaság létrejöttével párhuzamosan kiépülő lakótelep fejlődését és szerepét mutatta be egészen a rendszerváltásig az itt élő közösség életében. A Tiszavasvári felé haladó úton járóknak már elég régen jelzi ez a tábla. Hajdunánás egy település részén haladnak keresztül. Nem véletlen ez, hiszen Tedej és Nánás kapcsolata emberemlékezet óta összefort. Meg lehet nagyságban is hasonlóak lehettek, hiszen Tedej is egykoron templomos hely volt, erre utal a templomdomb elnevezésű határrész is, ám a 17.-18. század idején elnéptelenedett, és területén nagy kiterjedésű tanyavilág jött létre. Ennek a tanyás gazdálkodásnak vetett véget az 1949-ben létrehozott állami gazdaság, amelyhez kötődően kialakítottak egy lakótelepet is. Ezt a nagyjából 1989-ig tartó fejlődési folyamatot vette górcső alá Barna Anita egyetemi hallgató, amelyről az idei levéltári napon tartott előadást. Kutatásaim során találkoztam ugye Hajdunánás viszonylatában gyakorlatilag megkerülhetetlen Dávid Kémre bácsinak a neve, és ő írta le Tedej kapcsán, hogy a nánási nép számára ismeretlen, hogy nagyon keveset tud a nánási nép Tedejről. És ezt én is így gondoltam, és én magam is nagyon keveset tudtam Tedejről, és ahogy elkezdtem kutakodni, ugye a történeti előzményfaluval kapcsolatban már arról nagyon kevés információt lehet összegyűjteni azon kívül, hogy a jelenleg is meglévő templomdomb még áll, mellette elhelyezésre került egy emlékkereszt, de ezen kívül konkrétabb információkhoz nehezen lehet hozzájutni. Történeti levéltári források és leginkább a Dravicz Kimre bácsi által összegyűjtött anyagok nagyon hasznosak. Mint említettük, a jelenlegi település részléte elválaszthatatlan az állami gazdaságtól, ám érdekes módon alig áll rendelkezésre levéltári forrás. Az állami gazdaság kapcsán levéltári forrásokból kezdtem el szintén kutakodni, illetve a Hajdú-Bihari napló volt nagyon fontos forrásanyag is számomra, ugye forrás kritikával élve a szocializmus időszakára tekintettel, de nagyon sok újságcikkből sikerült tájékozódnom, amelyek az állami gazdaság, ugye gazdasági tevékenységére vonatkozóan számolnak be, illetve a lakóteleppel szintén egyébként egy kicsit kérdőjeles volt a helyzet, mert a Hajdú-Bihari naplón kívül más forrásanyagot nem is találtam ezzel kapcsolatosan, úgyhogy itt nagyon hasznosak voltak számomra az interjúk, amiket az itt élő idősebb lakókkal készítettem, és ők számoltak be nekem a nagyobb építkezésekről. A telep építés történetének kutatását jelentősen segítette egy úgynevezett ortofotósorozat. Ezek a fotótérképek plasztikusan mutatják az építkezések gyarapodását. A fentről.hu, ami szintén nagyon hasznos, ortofotókat készítettek a 60-as, 70-es, 80-as években, és Tedej kapcsán is sikerült ilyen felvételeket találnom, amelyek a lakótelepi építkezést gyakorlatilag bemutathatják számunkra, mert azon látjuk, hogy éppen a 65-ös felvételen milyen építkezések kerültek már megjelenítésre, vagy egy 80-es évekbeli felvételen, hogy milyen fejlődési sor ment végbe itt Tedej kapcsán. Az évtizedek folyamán, ahogy nőtt a gazdaság, úgy zsugorodott az egykor nagy kiterjedésű tanyavilág, módszeresen számolták fel a tanyákat. Az emberek a városba kényszerültek, vagy ott maradtak a lakótelepen, amely így szintén jelentős fejlődésnek indult az 1960-as évek közepétől. Több tanyaépítési hullám a 19. század végén, 20. század elején, majd az 1945-ös földosztás után nagyobb tanyaépítési hullámok voltak jellemzőek az egész országban, vagy leginkább az alföldi városok határában. Így volt ez Tedej kapcsán is. És itt pedig 1941-es felvételeket lehet találni, amelyek bemutatják például a hajdunánási határ területét is, és az ekkor meglévő tanyákat. És ezeknek a felszámolása kezdődött meg igen a szocializmus idejében. Ugye
különböző területeken, akár állami gazdaságok kapcsán, vagy termelőszövetkezetek kapcsán másféle tanyafelszámolási programmal találkozhatunk, de ugye mindenképpen tagosítási folyamatokról szó volt, tehát a meglévő tanyáknak az állami gazdaságba való betagosítása az zajlott, és sok esetben nem megfelelő kárpótlással történtek meg ezek a felszámolások. A tanyai lakosságnak pedig egyrészt a városba, vagy való beköltözése történt meg, vagy ugye tedei területek kapcsán az épülő lakótelepre való beköltözés is jellemzővé vált. Az építkezések több ütemben zajlottak a felső és alsó tedei részen. Az itt lévő építkezések először a felsőtedei település részen kezdődtek meg már az 50-es évektől, de kezdetben még az 50-es években nyilván tartottak szolgálati lakásként meglévő tanyai épületeket is, amelyek ugye megfelelő állapotban voltak ahhoz, hogy munkásokat, az állami gazdaság dolgozóit elhelyezhessék bennük, illetve épültek új lakások is, ezek típustervek alapján épülhettek nyeregtetős házak ezek. Szimpla házakként is épültek lakások, illetve osztott szolgálati lakások is létrejöttek. Ezek vagy négy család számára kialakított, tehát ilyen kétszer-kettes elosztásban létrehozott lakások voltak, vagy csak kettő család számára is kialakított szolgálati lakások is épültek a felsőtedei részen, idővel a 70-es, 80-as években pedig alsótedejen is. A vonatkozó időszak legutolsó népszámlálása 1980-ban egy viszonylag jelentős családi házállományt rögzített. Ekkoriban 117 lakást jegyeztek fel a népszámlálás során, ugye ezután még kerültek építésre lakások, tehát még a 80-as években és a 90-es évek elején is épültek új lakások tedején, az alsó tedei területen leginkább a 70-es és a 80-as években épültek, de érdekes például a felső tedei település részen, itt a legkésőbb kiépült utca, ez a Nyár utca, a 80-as évek második felében, 90-es évek elején, ugye ez már modern építkezéssel vagy megjelenéssel épült házakat jelent, és ami érdekes, hogy az ekkor itt lakó idősebbek pelenkasornak is nevezték ezt az utcát, ugye az ide költöző fiatal családalapító családok kiteregetett ruhaneműjére utalva. Azaz lakosságának összetételében fiatal közösségre utalt a népi elnevezés, ahol sok gyermek született. Azóta itt is változtak a körülmények, és tedejen több olyan fejlesztés is történt, amely a mai kor kívánalmainak felel meg. Korszerűsödnek a régi házak, teljes körű a csatornázottság, s bár iskola, templom már régen nincs, de a föld még ma is a megélhetés biztosítja az itt élőknek, csak úgy, mint egykoron. A Kockák hete évek óta az egyik legnépszerűbb program a Bocska István általános iskolában. A matematika tantárgyra épülő és ilyen jellegű feladványokból álló verseny ezúttal is rengeteg diákot mozgatott meg. Voltak egyénileg és csapatban végzendő feladatok, ahol többek között logikai és alapműveleti feladványokat is meg kellett oldaniuk a diákoknak. Tizedik alkalommal rendezték meg a Bocska István általános iskolában a Kockák hete programsorozatot, amely minden évben nagy népszerűségnek örvend a diákok körében. A matematikai feladatokra épülő verseny egy egész héten át lázban tartotta a versenyre benevezett gyerekeket. A matematika-informatika munkaközösség szervezésében került megrendezésre a Kockák hete rendezvénysorozat, amely már hagyománya van az iskolánkban, tizedik alkalommal sikerült megrendeznünk. A tavalyi év volt az első, amikor a járványügyi intézkedések megakadályozták ennek a rendezvénynek a megtartását. Idén nem történt ilyen dolog, megtartottuk ezt a rendezvényt. Nagyon örültünk, hogy sikerült megrendeznünk, mert az utóbbi időben nagyon sok rendezvény és verseny elmaradt. A gyerekek már nagyon vártak egy ilyen versengést, és ezért is elégedettek vagyunk, hogy meg tudtuk tartani. Fontosnak tartottuk, hogy megtartsuk. A hét során minden nap más és más típusú feladatokat oldottak meg a diákok. A verseny felépítése az előző évekhez hasonlóan történt. Az első napon a gyerekek a logikai versenyen mérették meg magukat, ahol az előző évek versenyfeladataitból állítottunk össze egy feladatsort. A második napon a rejtvényfejtés következett, ahol egy keresztrejtvényt kellett megoldaniuk, illetve egy évfolyamonként más-más sodokú táblát. Ezt követően a csütörtöki napon a
műveleti készségükre volt szükségük az alapműveleti matematika verseny megoldásához. Pénteken pedig a várva várt csapatverseny következett, amelyre nagyon nagy volt az érdeklődés, nagyon sok csapat jelentkezett, és itt 5 állomáson mérették meg magukat a gyerekek, a csapatok, és minden állomáson 20 pontot lehetett összegyűjteni, ezeket a pontokat összesítettük, és így kerültek ki a helyezettek. Ezeken az állomásokon különböző nehézségű és típusú versenyekben mérettették meg magukat a tanulók. Vannak visszatérő diákok, akik minden évben megmérettetik magukat ezen a versenyen, és mindenkinek más feladat a kedvence. Voltak nehezebb és könnyebb feladványok, valamint egyénileg és csoportosan is kipróbálhatták magukat a fiatalok. A logikai versenyen vettem részt, 3. helyezett lettem. Nem volt nagyon nehéz, sem túl könnyű. Inkább ilyen igazi 6-os volt, hogy tényleg gondolkozni kellett rajta. Több osztálytársam is volt, akik részt vettek rajta. Ahogy az egyik fiú osztálytársam felállt, azonnal mi is felálltunk, hogy készen vagyunk. Hát igazából a csapatversenyen ott elsők lettünk a lányokkal. Nem voltak ott sem nehéz feladatok. Inkább ilyen szórakoztató feladatok voltak. Volt egy feladat, amit nem is tudtunk, de nulla pontot kaptunk. Volt egy ilyen rejtvényesebb feladatot, azt tudtuk. Ott picit megszívtuk, a 2x2-es Rubik kockát kaptuk, azt kellett így kiraknunk, vagy rakosgatnunk, de elég ilyen sok pontot tudtunk ott azzal szerezni. Voltak még ilyen gyufás feladatok, ott mind a 4 feladatot tudtunk, ott 20 pontot is vittünk. Meg kellett jegyezni például ilyen országokat, és arra kellett ilyen kérdésekre válaszolni. Ott 2 hibánk lett. Én az alapműveleti matematika versenyen vettem részt, 2. helyezést értem el. Nem mondanám, hogy túl könnyű volt, de az sem, hogy nagyon nehéz volt. Igazából ilyen közepes. Szerencsém volt, mert előtte nap vettük matematikából azt, ami pont benne volt a versenyfeladatban. És ugye másnapra tanultam, és így könnyű volt. Mind a 4 versenyen részt vettem. 3-an sikerült eredményesen teljesítenem, a 4. az így a barátaimmal beszélgettünk a versenyek után, ők is azt mondták, hogy az volt a legnehezebb. Hát nem is sikerült eredményt elérnem sajnos, de még így is elégedett vagyok a saját teljesítménnyel. És igazából nagyon tetszett a verseny. A feladatok nagy része nem arra ment rá, hogy most verseny és rá kell feszülnünk, hanem hogy tényleg ilyen játékosan mutatták be a matematikát. Én minden év versenyre neveztem. Az elsőn, a logikai versenyen 1. helyezést értem el. Abban ilyen középnehézségű feladatok voltak. Volt, amelyiket tudtam, volt, amelyiket kevésbé. A 2. azaz rejtvényfejtő verseny volt. A 2. helyezést értem el. Annak is nagyon örültem. Abban már nehezebb feladatok voltak. Nagyon örültem, hogy ilyen jól sikerült. A 3. az az alapműveleti verseny volt. Azon is 1. helyezést értem el. Abban már inkább nehezebb feladatok voltak. Örülök, hogy az úgy sikerült. A csapatversenyen sajnos nem értünk el helyezést a csapatunkkal, de szerintem abban is jól teljesítettünk. Az iskola vezetése a tanév során kimagasló tanulmányi eredményt elér diákjait egy debreceni tanulmányi kirándulással jutalmazta, ami hatalmas élmény volt mindenki számára. A gyerekek látogatást tettek az Agora Tudományos Élményközpontban, és a nagyhírű botanikus kert sokszínű világába is betekintést nyerhettek, ami mindenkinek maradandó élményt nyújtott. A jutalom, az a kirándulás az Agórában volt az egyik legjobb. Nagyon érdekes feladatok, meg kérdések, meg bemutatók voltak. Mentünk az Agórába, azok, akik értek el helyezést, az pedig nagyon tetszett, örültem is neki. Igazából egy ilyen bűvész előadást néztük meg, az ott nagyon élveztem, hogy azt nagyon élveztem. Mentünk a botanikus kertbe, ott felfedeztük az egészet ilyen játékos feladatokkal. A jutalom volt a legjobb élmény számomra, hogy elmentünk az Agórába. Nagyon jó volt igazából, robotok volt a téma, és nagyon érdekes volt. És egy egész napot
elfoglalt igazából, utána mentünk a botanikus kertbe, és nagyon érdekes volt. A Kockák Hete verseny eredmény hirdetésére az Óvoda utcai intézményegység aulájában került sor, ahol a diákok átvehették jól megérdemelt jutalmaikat. A mai eredményhirdetésünkön minden versenyszámban az első három helyezettet díjaztuk, és a díjazás formája a következő volt, hogy a mi általunk megvásárolt ajándék tárgyak közül választottak a gyerekek. Először az első helyezettek választottak, utána a második, és majd legvégül a harmadik helyezett, tehát elért tanulók, illetve csapatok választottak ajándékot. November 24-én este ismét kinyitott a Művelődési Központ teaháza, ahová nánási irodalom és zenekedvelő közösséget várták. Az est különlegessége volt, hogy az őszi hangulatú verseket, prózai alkotásokat, mintegy összekötötte a Szalmakalap Citra együttes játéka sok-sok szép népdallal. És benne kik látok meg? Gólya barátom. Oda is elkísért. Együtt ábrándoztunk a puszta legmélyén, ő a víz felettén. Én a déli bábot, hosszan szemlélve. Így töltöttem vele gyermekségemet, és ifjúságom javát. Azért kedvelem, bár se tolla nem ragyog, se szép hangja. Kedvelt programja már évek óta a Művelődési Központnak az Irodalmi Teaház, ahol irodalom és zenekedvelők, helyi alkotók, előadók, versmondók, énekesek szoktak időről időre összejönni. Idén sajnos az ismert korlátozások miatt november 24-én került sor az első ilyen teaházra. A program szervezője, vezetője Mart P. Ildikó. A helyzethez viszonyítom, azt mondom, hogy nagyon szép számmal összegyűltünk. Alkotó emberek, verskedvelő emberek, verset éneklő, ugye a Szatmári Toni, a népdal együtt volt. A felhangzó versek, próza mellett erőteljes zenei vonalat képviselt a Szalmakalap Citera együttes is. Játékuk nagyon szépen egészítette ki az őszi hangulatot idéző verseket. Ha az ember úgy elhűl egy-egy népdalnak a szövegétől, milyen szépen fölvezeti az emberi fájdalmat, milyen gyönyörűen összeköti a természettel, és milyen egyszerűen. És ezt most láthattuk, megtapasztalhattuk. Az est folyamán sok szép életversmondást hallhattunk. Párnai Zseni, őszi napsütés. A nyár szerelme forró és merész, de édesebb az őszi napsütés. A csókja nem éget, mint a láng, csak simogat, mint egykor jó anyánk. Szívünkre mézes enyhe csókja hól, és minden nap korábban alkonyul. Petőfi Sándor, itt van az ősz, itt van újra. Itt van az ősz, itt van újra, s szép. Mint mindig én nekem, tudja Isten mi okból, szeretem, de szeretem. Kiülök a dombtetőre, s innen nézek szerte szét, s hallgatom a fák lehulló levelének lágy neszét. Mosolyogva néz a földre a szelíd napsugara, mint elalvó gyermekére néz a szerető anya. És valóban, ősszel a föld csak elalszik, nem hal meg. A szeméből is látszik, hogy csak álmos ő, de nem beteg. Amikor az ember egy verset értőn hal tolmácsolni, akkor rácsodálkozik magára a költészetre is. Amikor valaki szeretetből nyúl egy verses anyaghoz, akkor óhatatlan, hogy az a szeretet átjöjjön a tolmácsolásán keresztül. Amikor értő nyúl, az is óhatatlan, hogy jön. És ez itt jelen volt szintén. Nagyon-nagyon jó volt hallgatni különböző tolmácsolásokban. Szatmári Antal, Toni, kezdetektől rendszeres résztvevője a teaházi programoknak, aki ezúttal Nagy László és Adi verseket hozott. Létem, ami üglet lemerült. Kire
túlsó partra. Tonyról pedig tudni kell, hogy ez nem egy lokálpatrióta elfogultság mondatja velem, hogy ő Magyarországon talán az egyik legjelentősebb verséneklő. Hát ezt bizonyítja az a verseny is, amit ő Debrecenben nyert meg. A megzenésített versek mellett hallhatunk egy nagyon szép népdalt is Veres Sándorné előadásában. Sárgul már a fügefa levele, se hideg akar lenni. Azt hallottam magám a faluban, sej nem akarsz felelni. Szeles kis angyalok, úgy ne legyen álmom, ne tudja meg senki a faluban, miért van a szívem gyászban. Ráz Erzsébet Irma nagy múlttal rendelkező szerző, aki a versek mellett előszeretettel ír meséket, több önálló kötete jelent már meg, ezen az estén egy saját verset olvasott fel. Dércsipte levelek. Még mosolyog a nap, titkolja, hogy fáradt. A sárga levelet takarják az ágok. Az üres fészkek is megbújnak csendesen. Nem érzem, hogy ősz van, nem érzi senki sem. A kék ég tündököl, épp olyan, mint nyáron. Egy-két kicsi madár csilipel az ágon. Csipkésen lengedez bárány felhőfodra, játszik vele a szél, kicsit sem goromba. Megsimítja hajam, ahogy anyám keze. Majd egy bokorra ül, mintha így cselkedne. Még virágok nyílnak, illatuk messze száll, kertek fölött halad, ott nincsen akadály. A fenti idézetekből is kitűnik, igen sok tehetséges ember él városunkban. Sok olyan alkotó ember van Hajdunánáson, akire úgy érdemes odafigyelni, és büszkék lehetünk rájuk. Mert hogy olyan értéket képviselnek, és tudnak adni ennek a kisebb közösségnek, ami nem tudom, hogy minden településen jelen van-e, de ha jelen van, akkor ez így van jól. Itt mindenképpen jelen van. Egy-egy ilyen közösségi alkalom után óhatatlanul megfogalmazódik mindenkiben valami, hogy jó volt így együtt lenni, és érdeklődve várjuk a folytatást, hiszen napjainkban sok minden átértékelődött, átértékelődik. Megnőtt az értéke az ilyen alkalmaknak, megnőtt az értéke a szavaknak, megnőtt az értéke az egymásra figyelésnek, az egymáshoz, vagy egymás felé fordulásnak. A mostani teaházi este egyik nagyon szép népdalunk közös eléneklésével zárult. Műsorunk végén kérem tekintsék meg, melyek voltak a mai Nánási Krónika témái. November utolsó hétvégén a tedei lakosok ismét megfogalmazhatták a képviselőtestület felé kérdéseiket, észrevételeiket, és segítséget kérhettek a településrészt érintő problémák megoldására a képviselőtestület által összehívott tedei városrész tanácskozáson. A fórumon elhangzott, hogy az önkormányzata a belügyminisztérium pályázatán leromlott útfelületek és járdák felújítására nyert forrást, valamint az is, hogy tavasszal megkezdődhet a 3502-es számú út felújítása.
Az elmúlt hétvégén kezdetét vette az adventi időszak. Hajdunáláson és Tedelyen is számos program várta a családokat a jeles nap alkalmából. Kézműveskedés, meseolvasás, közös éneklés, karácsonyfa díszítés, valamint az adventi koszorún az első szál gyertya meggyújtása is része volt az ünnepnek. A nap zárásaként a református templomban Zsida adott hangulatos koncertet. Csiha Tamásra emlékeztek és tiszteletére emléktáblát is avattak az édesapjáról elnevezett középiskolában. A májusban elhunyt örökös az intézmény és a város nagy barátja és támogatója is volt. Ezen a napon egy pályaorientációs program keretében ismerkedtek meg a jelenlegi diákok az intézményben oktatott szakmák sajátosságaival és szépségeivel. Eddig ismeretlen 56-os mártír személyére derült fény a Magyar Politikai Foglyok Szövetségének kutató munkája nyomán Dankó Balázs István személyében. A helyi forradalmi események idején elhunyt katona tiszteletére avattak emléktáblát december 1-én az 1956-os emlékmű szomszédságában a szövetség és a városvezetés képviselői. Négy igen értékes alkotással gyarapodott a helyi római katolikus egyházközség. Az évek során több nagy felajánlást tevő és ezzel szülővárosát segítő Nagy József ezúttal szobrokat, festményt és egy üvegmozaikot ajándékozott a helyi közösségnek. A jelenlegi tedei településrész 1949 és 1989 közötti 40 éves építés és fejlődés történetének folyamatáról tartott értékes előadást az idei levéltári nap helyi programján Barna Anita, a Debreceni Egyetem hallgatója a Móricz Pál Városi Könyvtárban. Ismét több száz diák vett részt a Kockák hetén a Bocska István Általános Iskolában. Az elsősorban a matematikai feladványokra épülő feladatsorokban voltak nehezebben és könnyebben megoldható feladatok. Az egész héten át tartó versenyen legjobban teljesítő diákok az eredményhirdetés során oklevél és tárgyjutalomban részesültek. Őszi hangulatban várta az érdeklődő látogatókat a Kéki Lajos Városi Művelődési Központ hagyományos irodalmi teaháza. A lélekmelengető, hangulatos est során a prózai művek felolvasása mellett ezúttal a zene is főszerepet kapott Szatmári Toni és a Szalmakalap Citara együttes jóvoltából. Mai műsorunk végére értünk, én munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, a viszontlátásra!